Te is azt érzed, hogy mindig csinálni kell valamit, nem lehet pihenni, mindig produktívnak kell lenni, és ha nem csinálsz semmit, akkor lustának érzed magad? Ebben az epizódban erről beszélgetünk. I created this podcast to help you learn natural Hungarian. For real progress, join us on Patreon and get access to transcriptions, members-only posts, my blog, easy reads with audio and English translation, challenges, monthly meetings, and a study guide ebook where I tell you how to use all this to see visible results. As a member, you can pitch your own episode ideas and I might choose yours next. Learn Hungarian with a new approach at patreon.com/Hungarian with Cici. Sziasztok! Én Cici vagyok, magyar mint idegen nyelvtanár, és ez itt a Hungarian with Cici podcast magyarul tanulóknak. A mai témánk az, hogy miért nem tudunk pihenni. Nem tudom, te hogy vagy vele, de én azt vettem észre, hogy mostanában mindenki nagyon elfoglalt, nagyon sok mindent csinál, sokat dolgozik, és amikor végre szabad napja van, vagy hétvége van, akkor is csinálni kell valami hasznosat. Takarítani kell, főzni kell, vagy a ház körül kell csinálni valamit. Mindenkinek nagyon hosszú teendőlistái vannak, amiknek soha nincs vége. És azt is észrevettem, hogy minden barátnőm magyarázkodik, ha azt meséli, hogy most végre pihent szombaton, mert nem lehet csak úgy pihenni, csak akkor lehet, ha már teljesen kimerültél, és egész héten túlóráztál, és már rég nem pihentél. Egyik barátnőm 6 napot dolgozik a héten, és csak a vasárnapja szabad, és nemrég mondta, hogy rosszul érezte magát, hogy csak pihent egész nap, és nem csinált semmit. És az a baj szerintem, hogy amikor az ember rosszul érzi magát, akkor ez nem igazi pihenés, és nem igazi feltöltődés, ha bűntudatod van miatta. Persze felnőttek vagyunk, mindenkinek sok felelőssége van, de azt látom, hogy nagyon ki van égve mindenki, és szerintem ez egy fontos téma, hogy ez mitől lehet. Az egyik ok, biztos vagyok benne, hogy az, hogy folyamatosan ingerek érnek minket, főleg a közösségi média miatt. A legtöbb ember hazamegy munka után, benyomja a Netflixet, és órákon keresztül görgeti a telefonját, miközben megy a háttérben valami, amit igazából nem néz. És mindenki azt hiszi, hogy ez a pihenés, de ez egy óriási csapda. A telefongörgetés még jobban elveszi az energiádat, és a végén tényleg nem marad semmi másra, csak arra, hogy 10 másodperces vicces videókat néz. Ez egy ördögi kör sajnos, mert tönkreteszi a koncentrációs képességet, és teljesen leszív, miközben azt hiszed, hogy az élet miatt nincs másra energiád, de igazából a telefonod miatt nincs energiád az életre. A folyamatos zajban nem tudod kikapcsolni az agyad, és amikor nem nézed a telefont, akkor is tovább pörögnek a gondolatok a fejedben. És persze sok embernek nem Netflix jön munka után, hanem a második műszak, a házi munka, a gyerekek és más teendők. Aztán ott vannak a társadalmi elvárások is, hogy a mai világban mindig produktívnak kell lenni. Erről írtam is egy blogbejegyzést, hogy mennyire vicces, hogy már van ilyen mozgalom, ami a lassan élésről, a slow livingről szól, ami szerintem egyáltalán nem lassú, hanem csak normális emberi működés. Az, hogy kenyeret sütsz, olvasol, zenét hallgatsz, elmész sétálni, az nem tudom miért lassú, szerintem az csak normális. Nem ez a lassú, hanem a közösségi média túl gyors, és nem normális, szerintem. Az is egy rossz társadalmi berögződés, hogy az sikeres, aki mindig produktív, hatékony, 5-kor kell, minden nap dolgozik, és aki nem, azt lustának tartják, vagy sokan félnek attól, hogy mások azt fogják gondolni, hogy lusta. Főleg, hogy az emberek általában a sikereikről, az eredményeikről posztolnak, és minden nap azt látjuk, hogy ki mit ért el, és mennyit dolgozott. Az utat nem látjuk, ami oda vezetett, és a kudarcokat sem, a pihenőnapokat sem, és ilyenkor könnyű azt gondolni, hogy mások milyen sok mindent csinálnak, én meg lusta vagyok. Talán sokan nem is tudják, hogy mit jelent számukra a pihenés. Ahogy már mondtam, például sok ember azt hiszi, hogy pihen, amikor egész nap videókat néz, de nem biztos, hogy tényleg pihentető hatása lesz, és utána kipihentnek fogja érezni magát. Bár az is igaz, hogy őszintén nem tudom, hogy a mai világ tempójában
hogy tudná kipihenni magát az ember. Egy hétvége, vagy akár 1-2 hét szabadság is kevés. Én azt érzem, hogy minimum 1 hónap szabadságra lenne szükségem, de 3 hónap lenne az igazi, ha őszinte akarok lenni. A folyamatos készenlét, a folyamatos elérhetőség is nagyon fárasztó szerintem, főleg, hogy nagyon sokan otthonról dolgoznak, 1000 üzenetet kapunk egy nap, mindig ott van a kezünkben a telefon, jönnek a munkahelyi e-mailek hétvégén is, és nagyon nehéz határokat húzni, hogy jó, most hétvége van, ezzel most nem foglalkozom. Én is sokszor azt érzem, hogy inkább gyorsan válaszolok hétvégén is, hogy kevesebb olvasatlan e-mailem legyen hétfőn. Az, hogy egyre több lehetőség van, és egyre többet tudunk a világról, az azt is jelenti, hogy egyre nagyobb a stressz és a szorongás is. Anyukámmal beszélgettem a gyereknevelésről is például, hogy régen mennyivel egyszerűbb volt egy könyv, amit mindenki elolvasott, meg segített a nagymama, és kész. Én őszintén nem tudom, hogy a mai szülők hogy csinálják, mert már annyi infó van, 1000 különböző nézet, 1000 tanács, 1000 orvosi vélemény, 1000 fejlesztő játék, ott van a képernyőidő kérdése, hogy mit nézhet a gyerek az interneten, és mit nem. Nagyon sok döntést kell meghozni, és ez fárasztó. Csak a gondolattól elfáradtam. Amikor stresszel vagy szorong az ember, akkor nehéz relaxálni is. Nagyon jó tipp, hogy meditálj, de például amikor én szorongok épp, akkor nem tudok meditálni, mert megfulladok, úgyhogy akkor már inkább elmegyek sétálni. De egyébként azt veszem észre, hogy minden korban ott van ez a jelenség, és mindig azt gondoljuk, hogy nekünk a legrosszabb. Márai Sándor írásaiban is sokszor megjelenik az, hogy az emberek azért lesznek betegek, mert soha nem pihennek, és azért lesz beteg a test, mert tudja, hogy csak akkor fogsz feküdni. És erről 80 évvel ezelőtt írt. Aztán a 70-es években adták ki Lombka Így tanulok nyelveket című könyvét, amiben a híres magyar poliglott arról panaszkodott, hogy mióta van tévé, már nem akarnak olvasni ezek a mai fiatalok, mert fárasztó gondolkozni, és csak nézni akarják a képernyőt. Ezek a mai fiatalok már csak tévét néznek, meg rádiót hallgatnak. Rádió. A megoldást vagy segítséget tényleg abban látom személy szerint, hogy egyszerűen muszáj lelassítani, amikor csak lehet, és ezt gyakorolni kell, mert az egészségünk az egyik legfontosabb dolog, és ha mi jól vagyunk, az nekünk is jó, és a környezetünknek is jó, mindenkinek jó, ha te jól vagy. Nekem például segít az, ha kijelölök offline idősávokat, hogy mikor nem telefonozok. Hétvégére minden munkához szükséges appot letörlök a telefonomról, és hétfőn újra rakom. Hétközben is van, hogy pár órára vagy egy napra letörlök egy appot, mert nem akarok már kommenteket, meg üzeneteket látni. Ha valaki otthonról dolgozik, vagy vállalkozása van, akkor nagyon fontos határokat húzni, ami nem könnyű, de egyszerűen muszáj. Azt is nagyon fontos megérteni, hogy a pihenés nem luxus, hanem létszükséglet. Nem kell semmilyen magyarázat vagy különösebb indok. Ha pihenni szeretnél, akkor pihenni kell, és kész. Márai Sándor is megmondta, és ő egy nagyon bölcs ember volt. Láttam egy tök jó illusztrációt egy blogon erről, amin az volt, hogy nem akkor kell elkezdeni pihenni, amikor már nullán vagy, hanem akkor, amikor 50-60%-nál jársz. Hát ez nehéz felismerni. A napokban, évek óta először elkezdtem csak zenét hallgatni itthon, amikor nem nézek közben semmit a telefonomon, nem takarítok, nem sétálok, csak zenét hallgatok, és a zenére figyelek. És hát egész tini koromban ezt csináltam, akkor egy CD ment végig, és imádtam. És most észrevettem, hogy már ez is nehéz, nyugiban végighallgatni egy számot, vagy séta közben csak zenét hallgatni, nem írni üzenetet közben senkinek, meg ilyenek. Úgyhogy van mit gyakorolni. De ha te is küzdesz ezzel, akkor szerintem mindenképpen hasznos lehet beiktatni valami kis dolgot minden nap, vagy amilyen gyakran lehet, ami egy kicsit a jelenben tart. Például a magyar tanulást. Ha itt vagy és végighallgattad ezt a részt, akkor már egy kicsit lelassítottál, ez biztos. Ha csináltál közben valamit, mert tudom, hogy sokan séta, edzés, takarítás közben hallgatnak podcastot, akkor legközelebb kipróbálhatod, hogy milyen, ha csak figyelsz, és nem csinálsz mást. A blogomat is ajánlom szeretettel, van hozzá angol fordítás is és magyar audio, de kereshetsz más ötleteket is az interneten, és találd meg, ami neked működik.
Úgyhogy jó pihenést és jó lelassítást mindenkinek. Na, én ennyit szerettem volna mondani a mai epizódban. Ha van kedved, írd meg a kommentekben, hogy te mit gondolsz erről a témáról, vagy adhatsz nekünk tippeket is lelassításhoz. Nagyon jó gyakorlás írni magyarul kommentet, én pedig nagyon kíváncsi vagyok, hogy mit gondoltok. Ha hasznosnak találtad, akkor megköszönöm, ha lájkolod a videót, vagy 5 csillagot adsz Spotify-on. Ha külföldi vagy, aki magyarul tanul, akkor a kommentelés és a feliratkozás is segít, hogy minél több magyarul tanuló hozzájusson a csatornám, úgyhogy előre is köszönöm szépen. És külön köszönet Rafaelnek, a podcast legnagyobb támogatójának. Köszi, hogy itt voltatok, nem sokára találkozunk a következő részben. Sziasztok!